Vári, Tóth, Lővei. A Dunajvárosi női tornasport eddigi legszebb korszakát jelzi a három név. Az ő teljesítményük után minden eredmény egy kicsit fakónak tűnik. Pedig a Kohász női tornaszakosztályában ma is komoly, megfeszített munka folyik. A serdülő első osztályú csapatbajnokságon például a nagy rivális Vasast megelőzve élen végeztek a lányok. Török Orsolya és Szabó Judit emelkedett ki a mezőnyből. Török Orsolya az idei első osztályú csapatbajnokságon talajon bajnokságot nyert. Ezek után talán felesleges megkérdeznem, hogy melyik szer a kedvenced? Hát, talaj is, meg a korlát, talaj meg a korlát. Hogyan készültél erre a bajnokságra? Hát, gyakiztunk, a gyakikat pedig pontosan szépen megcsináltuk, hogy a versenyre olyanok legyenek, hogy megszerezzük a bajnoki címet, és hát mindenkinek ez úgy a csapatnak elég jól sikerült. Nekem pénteken nem valami jól sikerült, de szombaton meg vasárnap már egész jó volt a tornáztam. Ez a talajgyakorlat, ez nagyon szép. Hogyan állítottátok össze ezt? Hát nyáron kerestünk zenét, ami nekem jó lenne, akkor arra mindenfélét próbálgattunk, hogy mi lenne a jó, és utána elkezdtük állítani a gyakorlatomat, és akkor amikor már kész volt, akkor van ahol egy helyen bővült, vagy lecsökkentettük, hogy most mi legyen, és akkor így jött össze. A sorokat pedig azt is fokozatosan tanultam, megpróbáltunk minden sort, és akkor végül is így összejöttek ezek a sorok. Hallottam az edzőtől, hogy itt tulajdonképpen több szeren is nyerhettél volna a bajnokságot, csak kicsit nem sikerült a dolog. Te hogyan látod? Hát én is úgy látom, hogyha pénteken megcsináltam volna mindent, meg tudtam volna csinálni úgy, ahogy itt edzésen, akkor összetettben is lehet, hogy megnyertem volna a bajnokságot. Orsi, a hozzád hasonló tornász kislányokat nagyon szokták sajnálni általában az emberek, hogy rengeteget dolgoznak, borzasztó kevés idejük jut a játékra, nagyon leterheltek. Te hogyan látod, ezt szívesen csinálod? Hát, én szívesen csinálom, mert szóval valamelyik edzésen, amikor már nem versenyre készülünk, hanem vége vannak a versenynek, akkor szoktunk játszani, és szoktunk a lányokkal így hülyéskedni, beszélgetni meg. Hát szóval úgy mégis, hogy ahhoz képest, hogy nem volt gyerekkorom, azért megérte, hogy ennyi siker. Mert elég sok helyen voltam már, és voltam ott azért elég jól szerepeltem, és hát szerintem megéri. Szabó Judit is kiemelkedő teljesítményt nyújtott az idei serdülő első osztályú bajnokságon. Te magad hogyan értékeled a munkádat? Ez a verseny nagyon jól sikerült szerintem, mert lehet, hogy így még nem is tornáztam magam. Úgy hallottam, hogy szinte minden gyakorlatot hibátlan volt. Igen. Hogyan készültél bajnokságra? Hát nagyon kemény munkákkal, nagyon sok gyakorlatokat kellett. Hát az volt a jó, hogy még meg tudtam csinálni itthon is, és ha itthon megvan, akkor a versenyen is jó lesz. Szoktál izgulni a versenyek előtt? Igen, szoktam, de amikor már szólítanak, akkor már nem is oda. Akkor már nem? Akkor már nem. Szüleid büszkék rád? Igen. Te elégedett vagy magaddal most pillanatnyilag? Most igen. Gratulálok az eredményeidhez. Beszélgető partnerem Szabó Ferenc, a női tornászok vezetőedzője, és Juhász Márta edző. Arra kérném önöket, hogy értékeljék ennek a két versenyzőnek a munkáját, Török Orsolyát és Szabó Juditét. Talán Szabó Judittal kezdeném. A serdülő csapatbajnokság során végig egyenletes, megbízható teljesítményt nyújtott, magabiztosan tornázott, és kellemes meglepetésünkre érte el a helyezéseit. Kiemelném főleg a gerenda gyakorlatát, és hát korláton is szerenkénti döntőbe került, és ugráson szintén negyedik lett. Török Orsolyától nagyon kellemes meglepetésként érintett az, hogy talajon magyar bajnokságot tudott nyerni, és összetettben negyedik lett. Ha az első napja kicsit jobban sikerül, akkor még előrébb is végezhetett volna. Én a csapatot szeretném kiemelni. Nagyon kellemes meglepetés volt, nagyon örültünk, hogy sikerült magyar bajnokságot nyernünk. Mindenki jó várakozásnak megfelelően tornázott,
és tényleg kellemes meglepetés volt nekünk. Hogyan értékeli most a női torna helyzetét Dunajvárosban? Hát a női torna most talán azt mondhatjuk, hogy fölfele ível, és hát reméljük, hogy ez még tovább fog tartani, és talán a közeljövőben már olyan eredményeket is tudunk produkálni, amelyek egy kicsit megközelítik elődeink eredményeit. Éppen erre akartam rákérdezni, talán kicsit provokatívnak tűnik a kérdés, hogy mikor lesznek ebbe a sportágba ismét olimpikonjai Dunajvárosnak? Hát nagyon szeretnénk, ha mielőbb, és reméljük, hogy a közeljövőbe, hát időpontot nem tudunk mondani, de nagyon sok tehetséges fiatalunk van, akik ha ugyanígy folytatják, ugyanilyen szorgalommal, akarattal és lelkesedéssel, akkor talán az elkövetkezendő közeljövőbe újra el tudják érni azt, amit elvárnak tőlük, és amit elvárunk mi is. Köszönöm szépen a beszélgetést! Én köszönöm.